Én is vásároltam egy ilyen szerkezetet, mert bedöltem neki, hogy ez jó. Megmutatom, hogy mire képes. Van egy árammérő, ugye most nullát mutat, belekötöttem ide, az áramot mérjük, és bekapcsolom ezt a szerkezetet. Most csak a motor megy, és ilyenkor 80 mA fogyaszt. És a motorhoz hozzádugom ezt a kis kedves szerkezetet. Bedugjuk, működik, és mindjárt lett 290 mA. Növeljük ugye a teljesítményt, nézze ide, tehát adok neki fűtést, egyből fölment 4,18-17, és benne van és működik, és most kihúzom. És mindjárt még megvan az a cucc is. Tehát úgy nem változott, hanem többet fogyaszt. Visszadugjuk, mindjárt itt föl is ment 15-re, és lekapcsolom. Most 290 mA, amikor kihúzom ezt a nagyon kedves szerkezetet, ami spórol, akkor mindjárt lemegy, meglátjuk, 80 mA-re. Tehát ilyen jó ez a szerkezet még egyszer. Nincs benne ennyi. Ha benne van, akkor meg annyi.